Mi a Jijánál hisszük, hogy a természetben rejlik a kulcs egészségünk megőrzéséhez. Mi nem véljük elavultnak az ősi tapasztalati tudást, hanem merítünk belőle, és ötvözzük különböző innovációs lehetőségekkel. A népi megfigyelések nélkül sose tudtuk volna meg, hogy a gyermekláncfű vagy a rozmarin enyhíti a különböző emésztési panaszokat. A tudomány által pedig megismertük ezeket a gyógynövényeket és a különböző egészségvédő tulajdonságaikat. Itt van például a homoktövis, ami kiemelkedő flavonoid tartalma miatt kiegyenlíti a vércukorszintet, omega-7 tartalma pedig szemünk védelmét szolgálja. Ezek a tulajdonságok a modern ember számára elképesztő segítséget nyújtanak a felgyorsult világunkban. És igazából ez a feladata a Jijának, ezt érezzük feladatunknak a Jijánál, hogy a modern embernek egy pillanatnyi nyugalmat tudjunk biztosítani a hétköznapok zajában. Legtöbbször a természetben sétálva, a növényeket megfigyelve merítünk ihletet a termékeinkhez, és ahhoz, hogy hogyan álljunk hozzá egy civilizációs problémához. A kivitelezés és a gyakorlat az pedig a gyárban kezdődik, ahol felsorakoztatjuk a különböző hatóanyagokat, és figyelembe vesszük a vásárlói visszajelzéseinket az alkotási folyamatban. A Jija termékcsalád koncepciója 15 évvel ezelőtt született meg bennem. Akkor látva szüleim és nagyszüleim egészségügyi problémáit, elgondolkodtam, hogy milyen eszközeim vannak arra, hogy a rám váró 30-40 év egészségügyi kihívásai ellen felvegyem a küzdelmet. Olyan termékeket kerestem, amelyek valahol az élelmiszerek és a gyógyszerek között helyezkednek el. Nem a betegségek gyógyítására alkalmasak, hanem inkább az egészség megőrzésére, az életminőség javítására és a problémák kialakulásának megakadályozására. Röviden az általános prevenciót segítik elő. Készítményeink előállításához korszerű gyártőüzemmel rendelkezünk, európai viszonylatban is kiemelkedő, napjaink legkorszerűbb gyógyszeripari gyártástechnológiáját használjuk. A Jija termékek gyártásánál a hangsúly a minőségen és az egyedi, kifinomult összetételeken van. Mi nem kívánunk tömegcikkeket gyártani, más gigantikus méretű gyártócégek tömegtermelésével versenyezni, mert úgy véljük, ez csak is a minőség rovására menne. Termékeink létrejöttét az alapanyag beszerzésétől kezdve, a gyártáson és a minőség ellenőrzésen keresztül egészen a fogyasztóknak történő dobozba csomagolásáig saját kézben tartjuk. Kizárólag a természetes hatóanyagokban hiszek. Olyan anyagokban, amelyet nem az elmúlt 10-20 évben találtunk ki, hanem az évmilliók alatt a természet hozta létre, azért, hogy a növények és az állatok külső behatások elleni védelmét szolgálják. Ezek az anyagok olyan biológiai információt hordoznak, amelyet a szervezetünk felismer, és ezáltal biztonságosan használni tud. Egészen mélyreható, a sejtekig és a gének szintjén ható változásokat tudnak elindítani, azáltal, hogy a szervezet javító, regeneráló mechanizmusait aktiválják. A gyártás folyamatait gyógyszerész szakember ellenőrzi, jól dokumentált, a gyártásokat visszakövethető, szigorú minőség ellenőrzési rendszert üzemeltetünk. A világ minden tájáról vásárolunk gyógynövény alapanyagokat. A gyógynövények korszerű, legtöbbször vegyszeres kezeléstől mentes gazdálkodásokból származnak, ahol a növényekből kíméletes technológiával gyógynövény kivonatokat, növényi koncentrátumokat állítanak elő. Ezek a növényi kivonatok napjaink legmagasabb minőségű és hatékonyságú élelmiszer alapanyagainak számítanak. Kizárólag bevizsgált alapanyagokkal dolgozunk. Laborvizsgálatokkal ellenőrizzük az alapanyag tisztaságát és minőségét. Mivel ilyen termékek akkor még Magyarországon nem léteztek, amelyek mind hatékonyságban, minőségben és árban is elérhetőek a magyar emberek számára, ezért akkor úgy döntöttem, hogy megpróbálom saját magam létrehozni, kifejleszteni és legyártani ezeket a termékeket. Először csak 5-6 termékkel, saját magam is a családom részére készültek el, majd később bővítettem a termékpalettát és elérhetővé tettem mindenki számára. Azóta sok év telt el. A csapatom kibővült, természetgyógyász, gyógyszerész, dietetikus szakemberekkel, de a hozzáállás és a koncepció nem változott.
Most is ugyanazzal az elköteleződéssel, szakmai alázattal és szorgalommal készítjük a termékeinket, és dolgozunk azon, hogy összetettségben, tudásban és hatékonyságban egyre jobbak legyenek. Ma már 100 termékünk van, közel 300 alapanyaggal dolgozunk, és az elmúlt 10 évben 2 gyártóüzemet is felépítettem, és korszerű technológiával gépesítettem. A gyártás előtt megvizsgáljuk az anyagok fizikai tulajdonságait, úgy mint a sűrűség, víztartalom, szemcsemélet, viszkozitás, hogy az ideális gyártási paramétereket beállíthassuk. Gyártásunk kiemelkedően precíz, pontos és tiszta. Különösen figyelünk arra, hogy az alapanyagok minőségét kíméletesen megőrző technológiákat alkalmazzunk, és hogy a kapszulákba kerülő hatóanyagok mindig a megfelelő koncentrációban legyenek jelen, ezáltal a készítmények kívánt hatásosságát biztosítsák. A termékek kizárólag mesterséges adalékanyagok felhasználása nélkül készülnek, vegán termékek, cellulóz kapszulahéjjal dolgozunk. Minden termékünket rendszeresen, néhány hónap elteltével újra gyártjuk, hűtve tároljuk, hogy védjük őket a fénytől, a hőterheléstől és oxigéntől, ezáltal a vásárlóink mindig friss termékeket és a legmagasabb minőséget kaphassák. Hiszünk abban, hogy a HIA termékek egyediek és hiánypótlak Magyarországon, és valódi segítséget tudnak nyújtani minden generációnak, gyerekeknek, felnőtteknek és időseknek is, bármilyen egészségügyi problémával is szembesülnek. Mi nem csak termékeket szeretnénk adni a vásárlóink kezébe, hanem a megfelelő tudással is szeretnénk őket felvértezni. Ezért a termékismertető oldalon igyekszünk részletesen elmagyarázni a hatóanyagok közötti összefüggéseket, hogy nektek segítséget nyújtsunk abban, hogy hogyan kell a termékeket használni, mire valók, mivel érdemes őket kombinálni, és ezáltal gyakorlati tanácsokat adjunk az alkalmazásban. Ipari hulladék üzemünkben nem keletkezik, a környezetet nem károsítjuk vegyszerekkel, gyártásból kimaradt nagy koncentrációjú alapanyagokkal. Energiahatékony, napelemes rendszereket üzemeltetünk, üzemünk környezeti lábnyoma ezáltal kicsi. A vásárlónkat közvetlenül az üzemünkből látjuk el termékekkel, köztes kereskedők és boltban történő tárolás beiktatása nélkül. Termékeink árát nem terheli viszonteladó jutalék, reklámköltség, ezáltal mindenki számára elérhetőek és megfizethetőek is egyben. Csatlakozzon hozzánk, fedezze fel a HIA világát, és tapasztalja meg, hogy mi teszi különlegessé a HIA termékeket. HIA, innováció és minőség természetesen.